Sziasztok, kedves nézők! Itt Pierce the Heaven jelentkezik a mai nap első alkalommal, de a második meccsére, és itt velem mindenképp Darci, a szakkommentátor urunk. Nehéz szülés, de van egy picikét beteg vagyok, ettől függetlenül itt vagyok én is ma este, és a következő meccsük nem lesz más, mint a Dignitas a West Coast ellen, ha minden igaz? Team Coast ellen. Team Coast, majdnem egyre megy, ilyen tupaknak éreztem magam, tehát azért mondtam, hogy a West Side, stb., de azt inkább nem mondanám, szóval igen, Team Coast. Egy érdekes összecsapásra számíthatunk a következő meccsen is, ugyanis ugye láthattuk ma már a két titánt, a TSM-et, illetve a Cloud9-t, az amerikai szintéren a két legerősebb csapatot, és most a második meccsre érkezik a harmadik legerősebb csapat is, ami a Team Coast lesz. Ő volt az, aki mindig a TSM és a Cloud9 mögött tudta zárni a szezont, és ugyebár ígyfajta egy szomorú múlttal jelentkezik. Kérdés az, hogy ezen most tudnak-e változtatni. A Dignitas pedig az, aki egy kicsivel jobban lemaradva, ugye a negyedik helyen általában a Curse volt az, aki be tudott futni, és utánuk érkezett még egy kicsivel lemaradva a Dignitas 5.-6. helyen, tehát esélyesebbnek lehet mondani a Team Coastot. A kérdés az, hogy a rengeteg változásnak köszönhetően bármiféle hatása lesz ennek a meccsre. Nagyon jó volt a gondolatmenet. Köpni, nyelni nem tudok sajnos, hogy annyira elmondtál mindent, amit igazából lehetőségképpen én fel tudtam volna hozni. Jelen esetben ugye az biztosan nagyon szép a ruhájuk a Dignitas játékos, tetszik. A szín kompozíció az valami fenomenális, és ez a sárga-fekete ez mindig is jól nézett ki. Egyfajta fanatik, mondhatjuk. Fanatik színvilággal rendelkeznek, de fontos még kiemelni egyébként a viccet félretéve azt is, hogy a Team Coast csapatának középső ösvényjátékosa az, ami a Dignitasnak erősítheti most a jelenlegi középső ösvényét, és így formán érkezik a Coasthoz középső ösvényre az előzőekben SK-ban játszó Jessis, aki viszont az európai szintéről érkezik át az amerikai szintére, és kérdéses, hogy mennyi az, amit ő itt fel tud mutatni. Ugye rendkívül sokszor felmerül a kérdés, hogy Amerika vagy Európa a jobb. Én ehhez hozzászólni nem tudok, viszont az egészen biztos, hogy teljes mértékben különböző játék stílussal rendelkezik a két régió, ugyebár. Különböző játékstílussal rendelkezik, és amúgy érdekes, hogy átcsöppenni egy másik világba. Tehát ez jó, ez valószínűsíthető az, hogy teljesen más, mondjuk, hogyha kicsikét ugye a keleti oldalról, vagy keleti oldalra érkezik valaki, és abban huppan bele, de ugye az amerikai és az európai ez teljesen más, mint mondjuk, hogy kórairól beszélgethetnénk, de ez teljesen Ja, én vagyok a kamerával, sziasztok, kedves nézők! Bocsánat, meglepődtem hirtelen, sajnálom. Tehát érdekesen persze, és másik kérdés még az mindenképpen, hogy azért valószínűleg átrepült, tehát nem minném, hogy hajóval ment. Ez most nem volt fontos, bocsánat. Itt én át is venném egyébként a szót mindenféleképpen. Szeretnék még egy valamit kiemelni, ugye egy kis részrehajlóan ugyan, de Impaler az, aki a Challenger Series-ből úgy tudott feljutni ugye a jelenlegi LCS tornára, hogy egy 11 gyilkossággal és 0 halálral rendelkező Rengárral igazából átgyalogolt az ellenfél csapatán effektíve, és azon a meccsen, ha jól emlékszem, gyakorlatilag káosz volt. Ha valahol ő megjelent, ott gyilkosság volt. Nem is egy, a bokrokból átugrálva pedig ugye nem csak egy, de több gyilkosságot is meg tudott szerezni gyors párhuzamban, és ezzel megörítette igazából a castereket is. Ők azok, akik nem jutottak szóhoz annak a vérfürdőnek, annak a mészárszéknek köszönhetően. Akkor a nevéhez hívva egy igazi vadász volt az a Rengar. Egy büszke vadász. Egy büszke vadász. Olyan jó érzés, amikor Rengárral beszélünk, és mindig belegondolok, hogy melyik karakter az, amit a legjobban szeretsz. És az érdekesség az, hogy Rengárról tényleg minden nap lehet beszélni. Tehát lehet, hogy tényleg egy jó karaktert választottál. De hamarosan igazából, hogyha minden igaz, akkor reményeink szerint ugye minden egyes játékos ugye már úgy lesz a Champ Select közelében. Közben Jessis látható ugye a kamerán. Ő az, aki Európából tér át az amerikai szintérre, és fog bemutatkozni. Remélhetőleg egyébként egy fényes startnak lehetünk szemtanúi. A Coast az, aki igazából az esélyesebb a meccsen, mint azt már mondottam, de kérdés, hogy az első meccs, első napja az amerikai LCS-nek ez. Itt még teljesen össze lehetnek kavarodva a játékosok is, ugye ezt az UOL-nál is láthattuk a tegnapi nap folyamán, ők is még a kezdeti nehézségek miatt kissé, hogy is mondjam, összeszedetlenebből tudtak játszani csak.
Na már most Amerikában nem biztos, hogy ez így lesz. Reményeinket ne adjuk fel. Ne adjuk fel, és ugye már az EU LCS-ek alatt is kitett, hogy mindenképp arra a részre, hogy jelen esetben, hogyha néha látjuk azt a kamerán, hogy valaki rohangál, akár csemszeret közben a háttérben, az nem más, mint az edző. Egy újított szabályzat alapján beléphet bárki, azért nem mindenki abban a bizonyos TeamSpeak szobában, hanem az edzőjük, a játékosokhoz, és ugye maga a Champ Select alatt is konkrétan velük van, az eszmefutatások alatt is velük van, hát jobban egy plusz egy támogatás érkezik az 5 játékos mellé, és ugye én abban olyan szívesen belehallgatnék egyszer egy olyan beszélgetésbe ott, hogy pontosan mi történik, hogy mik az alternatívák, mik a fontos dolgok, amiket ugye mondjuk az edző próbál ugye rá frusztrálni a csapatra, hogy igenis ezt tartsuk szem előtt, ezt ne tartsuk szem előtt, ez hogy kéne, mit tiltsunk, mit válaszunk. Én erre mindenképpen. Ez mai nap, tehát még miután ugye ezzel tapasztaltam tényleg tehát szemtől szembe, hogy tényleg ott rohangál valaki, és tényleg mindig velük van. Szóval a szó visszadik egy pillanatra. Here to talk about Dignitas and Coast and this matchup that's coming up. Coast, one of our challenger teams that's coming in, re-qualified for the LCS through the expansion tournament. They've brought in a couple of LCS transplants from EU. And so, having watched EU play and seeing kind of, you know, the style of EU, do we think that bringing that into NALCS, kind of the, you know, they went crazy this weekend, or the last couple days in EU. Do you think, you know, Impaler and Jezz are going to kind of invigorate Coast to do that kind of thing and catch someone off guard this week? I want to see his Rengar still be viable. I really want to see Impaler just whip that out and other jungle picks that he has up his sleeve. I think he's incredibly intelligent as a player. I do know that Coast has not been practicing as much as they would like to, especially since they've been kind of spread out all over the place, because they do have 2 Europeans who haven't been in the country until like a week ago. Yeah, we have heard that from a lot of teams. Yes, yes we have. Everybody's don't even have their whole roster here yet. Yeah, I mean, yeah, that's got to be a big factor. And Dignitas was lucky enough to at least stay together as a team over in Korea. Yeah. So perhaps a little bit of an advantage there, having been together and working together. Yeah, and I gotta see, does Dignitas have the CLG style of practice or the Cloud9 style of practice over in Korea, where, you know, Cloud9 had a really good showing at Worlds. CLG, unfortunately, had a really lackluster one in the NA playoffs. But I do want to believe in the power of being together and boot camping really hard. Dignitas did not look very good in the off-season. We saw them at one of the IEMs, and it was a pretty short exit for these guys. But, again, I do have high hopes. I think they will turn out a lot better than we saw them last, just like TSM did. Yeah, we haven't seen the new guys either, Gamsu and Core JJ. Yeah, we saw them at the tournament. I think that yeah, at IEM, it was definitely a lackluster performance for them, but the shining bright spot for this team, I have a lot of faith in Gamsu. I think Gamsu is going to put a lot of pressure on Chris. I think that he can actually swing this game for Dignitas, and I think that it's going to be a really big focus on those big top laners right now. Rumble, Gnar, and Lissandra for Dignitas. I think picks and bans, those are going to show up, and we'll have to see if Gamsu can grab one of them. Yeah, I definitely want to look at the top lane as one of the, you know, the more telling matchups in terms of the way this game is going to go, but also the jungle, because these are, I mean, we've seen Crumbs have his success in the LCS, but Impaler in the expansion tournament, I would accredit the majority of their success in the expansion tournament to his solo play. I think it's fair. Yeah, and his Lee Sin is scary. Aiden, you were talking about the fact that his Rengar is really scary. We got to see Reignover play that from Fnatic. He, like, single-handedly won Fnatic the game against Elements by playing this champion. So certainly there's room for playmaking junglers still to be here, still to make a giant impact on the game. And Impaler is definitely coming in as one of the best junglers in NALCS right now. Yeah, and when we saw Impaler over in the EU LCS, he had to play kind of more of a tanky role for his team, more of a supportive role, and he's actually really happy because he gets to kind of fill in this offensive carry jungler role because they have Jezzes, they have these people who are going to be consistent, so he doesn't have to be as consistent, he can go off. The other thing, though, you know, speaking of stuff that we saw in Europe and we've seen in Korea as well, support Annie is big again. That is just Kiwi Kid's type of champion. That's true. He loves roaming around. He loves being the initiator. So Kiwi Kid is always sort of a wild card for Dignitas. If he gets something like support Annie and he has a good game, like he can single-handedly change the game and win team fights with that champion. So, you know, maybe he's happy that support Annie is back in the meta and currently accepted. I think that's a really good thing for him too, because the AoE stun is just a big tell that you're starting the team fights. And now when you have Crumbs, who's the shot caller for people who speak different languages too, you kind of need all of those just go buttons that just, you know, you're starting the fight. Big tell of initiation. I think that's going to be great for them. And I agree on the initiation point. I think Jat was talking about this, and I think the bill fits for Jess's as well, where the two mid laners for both these teams, Shifter and Jess's, they both seem to play
sort of secondary engaged mid laners, champions that come in second, right? Ziggs ulti, Orianna ulti, things where it's like, okay, you go, I'll do my thing next, and then we'll just do a bunch of damage this way. And when you've got these Nars and Annies coming in, the hard engaged that have very easy follow-up, all the champion pools these guys play fit right into that sort of, they fit the bill for this, and that's actually a sort of unintended power boost for both these teams' mid laners. Yeah, we don't really expect a first blood solo kill mid this game running around. Right, so it's the battle of consistency now in the mid lane. Yeah. And who do we give the edge in that battle? It depends on what champion they're on, really, because both these guys play a really mean Ahri. Right, so Ahri we're looking at as a contested pick. Maybe a little bit of LeBlanc, but I do think the consistency is a little bit more in favor of Jessis, actually, in my opinion. I feel like he's more consistent, and he also does more in terms of presence in the game. Very interesting. Yeah, I actually would have said Shifter. Maybe I'm just overhyping the fact that, like, you would have? Are you changing now just because he said? Okay, then you are I'm saying still Shifter. going to. Okay. But even before you talked, I was going to say Shifter. I was going to say Shifter. You interrupted me preemptively or something. No, I'm just kidding. No, you're fine. I You didn't talk interrupted out you of before turn. you even wanted to talk. Yes, exactly. You knew, and you still interrupted me. How dare you? Our synergy is so strong, Aiden. Okay, go ahead. Anyways, yes, I really think that Shifter has the ability to do some playmaking. I really like his Ahri when he plays this champion. Once in a while, he turns it on and goes really berserk. And if we see that Shifter, then great. And just, I would say on the average, the expected value of Shifter is higher. Yeah, I would look to see Shifter if he is on that Ahri. I mean, that's the champion you're looking at. LeBlanc. If he does manage to be on the Ahri, or the LeBlanc too as well. I like the Ziggs. He can make some plays. Okay. Kobe looking for the bomb lobs. So we're going to look at some contested picks in the mid lane. Now, what about in the jungle in terms of picks? We have that Jarvan. I mean, Impaler loved the Jarvan, does play a mean Lee Sin. Those were his go-tos in the expansion tournament. However, Crumbs, a big fan of Lee Sin, more of the supporty type Lee Sin though with that, you know. So do we look at Lee Sin to be hotly contested, or do you just kind of trade the junglers? I feel like most of the bans are going to be focused on those solo lanes rather than junglers right now, because there's a lot of junglers that are really strong right now, and Crumbs has always been this guy that will play anything in the jungle. So he's happy to play Vi. Yeah, I mean, he's happy to play any of these champions. Anything. Currently, I just think Jarvan is probably the best, not only because just as a champion, his kit was really strong, but also he combos perfectly with the top laners that are currently the best top laners. So not only is he best on his own, but he also has that synergy. Are they going to take your advice, Zyrene, or are they going to go for the Narvan? Oh man, somebody has to go for the Narvan. At some point, we got to see the Narvan. I mean, that is. I agree. It's a huge wombo combo. So then let's talk about just now we're really speculating. If we do see that on one side, what's the counter to that, other than I guess Janna for the major disengage? I do like Janna, and I think you want to run some kind of heavy split push. I actually liked what we saw from Darius, where you ran Aurelia, champion that's generally going to be good at 1v1ing, especially a tanky top laner because of the true damage. And if he hadn't been 2 levels behind, we would have seen Darius put more pressure on the map. Good on him to do what he could despite being down. But this is the type of champion I expect to see, a very good single split pusher, plus the disengage. Like, honestly, TSM's comp is what I would do against the Narvan, basically, right? Push them all back. Nar is very susceptible to Janna, a good 1v1 champion who will eventually outscale the dueling power. What TSM did is exactly what I would do. And the bot lane. We have a relative unknown ADC in Core JJ, paired with Kiwi Kid, so that's a new duo down there. They haven't had as much time as Mash and Sheep, who've been playing together for a year now. Yep. How do we see that matchup stacking up? That's why I'm kind of worried for this bottom lane, and why I said that I think Kiwi Kid will go back to his roaming roots. If he gets one of these champions like Annie, I expect him to actually make a lot of moves elsewhere on the map. Yeah, the big roaming support like shows up mid randomly, but it's very passive mid laner here on Jessis and Shifter. So. Yeah, are they even in the position to capitalize on a roaming support? I think so, yes, especially because you've got these very aggressive junglers who are, very adept gankers. Maybe you're going to see Crumbs Elise. You're going to see either one of those Lee Sin, either one of those Jarvan. Like, Annie shows up and flash incinerates you for the stun, and yeah, there's going to be a jungler there and you're going to die. These teams are very, very good, especially where Crumbs and Kiwi Kid have played together for more than a season, more than a year. Shifter's been on that roster for a while. These roaming plays are going to be well executed, well oiled, well practiced. The core talent on both these rosters, I think, are going to do a very good job of, again, making these plays and getting this all set up. Yeah, you have to assume that it's a given to follow up on the flash targeted stun. Yeah, maybe I should charm this guy. Annie is also very squishy, so if Kiwi Kid does get caught out, as he's been known to do, he will die very quickly. Well, yeah, that's the danger. He hasn't even picked the champion yet. We're like, Kiwi Kid's dying 8 times this game. No, we did it. We figured it out. They're gonna have Narv. Can we just start cashing the game already? Like, it's already walked in. Ahri, Annie, and then they'll take like Graves or something in the bot lane. Perfect. That's probably Graves, actually. Yeah, that sounds like the exact
that for a champion for them. I mean, all right, so we've got Dignitas' game plan all figured out. Now, like, let's look at now, too, the fact that earlier we talked about having 2 established coaches. Now we've got 2 unestablished coaches, right? And we're looking at, well, yeah, meccs is moving into that coach position from being a life coach. So he does have some familiarity with the team, but you have to wonder now what the effectiveness of their presence will be during this champion select. And that's why I think the veterans are actually, the people that are actually on the team, the players, are going to take much more weight in champion select than on other teams that have stronger coaches. These coaches probably won't offer as much in the champion select, and it'll be more on these guys who are actually used to doing it. You know, Crumbs and Kiwi Kid, these guys in the LCS when they didn't have coaches up there. And I think that they'll be able to handle it. I do want to point out also, just to keep in mind, the coaches are really only there during champ select. You don't need like the challenge level player like calling your rotations for you because they're not allowed to talk during the game. What I mean by this is that typically all your team comps and your champion pools are pre-rehearsed. Everyone knows what they are. They're down to the notebook or whatever. I think there's actually a tendency to overstate like the necessity of the coach being like a highly skilled individual player, right? Where like they got to know all the counter matchups. It's like, well, hey, Shifter, you know, here's your champion pool, like, what do you want to play into this one? And then keep in mind, hey, does this fit the comp, right? Like, I feel like a coach can very easily just be like the guy to be the gut check. To be like, hey, are you sure this is a smart choice? You've got a minute to lock this in. Is this the right way we want to go with this? Are we going to run this comp, guys? Remember, we want to run the hard engage comp against this team. Let's keep on track here, right? It's kind of the guy that's going to make sure no one's getting caught up in stuff. And I played with meccs a little while ago, actually, before he was the coach of Dignitas. He's like a mid-plat player, really talkative, really smart guy, but not the highest skilled individually. I don't think you need that. I think he's been with the team for a long time. He's going to keep them in shape, and he's going to kind of push the champ select through like properly. Keep them focused. Right, yeah. I know he's the life coach back in February. Is he the guy that told Cutie Pie to like see everything as a turret? I think that was different. Yeah. I don't know. I'm very curious to know because I know he's a life coach for them, but can he help them integrate inside the game and like come together as a team there? I mean, I like the idea that the coach is operating kind of as the blinder, right? Keeping them focused on what's, what the task at hand, what the objective is. They're not building team comps in midair or anything. No, please. I hope not. And so, yeah, that's an interesting, way of looking at it then, because then you have to, keep in mind, when do you yield to the player's knowledge as the coach, and when do you yield to the coach as the player and saying, hey, this guy has an interesting third person's perspective and isn't necessarily reacting emotionally to like, I just feel like if I played this champion I would win kind of a situation. It should be a back and forth with the input as well, with the coach kind of having the respect of the player, and that's why I think like Loco Doco and Charlie are great examples of this because they're both very skilled players, and you could probably just queue up in a game against them in your lane and get some lane training too. Yeah. I mean, that's why we've talked about in the past, the possibility of evolving into position coaches and things like that, just because knowledge of matchups over a champion pool of 120 plus is absolutely insane. Yeah, and also keep in mind sort of the communication you're talking about. When does the player's mind take over? One thing to keep in mind, kind of talking about random things to know about gaming, like when you come down to the last 5 to 10 seconds in the decision making, as a coach, you kind of need to shut up and like just let them make their choice. Like if you're talking, whether like going through all this, you tend to put a lot of extra words out there and it gets jumbled. You kind of keep the input going, but at the end of the day, it's still the player's decision. If you think about Season 3 with TSM, they role swapped Reginald and Dyrus to make sure they got the bans done properly. Like sometimes the player just does what they want to do, and I find it teams oftentimes just say, okay, I trust you. You want to play Jinx here. Yeah, I'm more infinitely curious to hear the sounds of the game, what the coach is saying to them beforehand. It's like, pick Jinx. No, I don't want to play with pick Jinx. Pick Jinx. Pick Jinx. No, just like, trust me, pick what Jinx. happens there? Because everybody's taking a lot longer to lock in their champions overall, so they're actually spending that minute to just have a discussion with their coach. Some teams actually don't have that back and forth, though, that we've seen. Yeah, the extra time that we've seen added on to Champion Select, just in terms of teams actually taking the full allotted time to make those champion picks, definitely points to that there is more discussion. Hopefully they are coming out of Champion Select more confident in the teams that they're picking. Since we do have the time right now, I want to talk about some of the changes that have just happened to the game specifically. So we can move away from Dignitas and Coast. Let's go to the jungle, since we got Kobe, Zyrene, junglers, and then Freak, numbers guy over here. I want you here because the math is your thing, right? Okay. So we've looked at, in the previous game, we saw how much damage does Baron's first spell attack do now, Freak? It just does whatever his total AD is. Look at the number. It scales up every minute. You can't tell me that. There you go. Okay. Now, so let's look at the jungle items, because we noticed in the last game, Rek'Sai picks up that Stalker's blade first, as opposed to the Trailblazer. But now, because you have that ability to transition between the enchantments for free, we've talked about how
how it can be incredibly effective to start with that Trailblazer just for the early clear. It really keeps you healthy and then even allows you to make ganks. Well, it's completely reactive now. Since it's free, switching them out, it depends entirely on how the game is going. If you're planning on going for a level 3 gank and you want to have your chilling smite, then you get it right when you want to go back out there and you want to combo it because you're sure you're going to get a first blood or something. But if you are something like Rengar, who has a little bit tougher time in the early clears, and you just want to try and power farm, you want to try and get to level 6, you want to make that gank more effective, then you start out with Trailblazer, swap it out before you enchant it, by the way. You can't swap You can't swap it out. Somebody's going to be like, you told me I could swap those after you can't swap them after they're enchanted. So sometimes we'll even see people, get a Tiamat first before even enchanting their jungle item because they can want to keep switching it back and forth. Yeah, and I think that someday somebody's going to get really crazy and be like, Poacher's Knife, first back, go get 100 extra gold from the jungle. You mean someday when they change poachers, so it's good? No, I'm saying, no, if you especially in lane swaps. Like we actually, it's free to change out, so you get yourself like 100 extra gold if you go for that path. So I think it's actually something that people should experiment around with. Yeah. Just a little bit. I know, you're like, I actually completely agree with you here. I think it'd be funny. Leave a Rek'Sai tunnel over in their jungle just so you can get back there and use it quickly. No, I'm talking okay, to be fair, I'm going to say it's in a very specific situation. All right. Yes. But in all lane swaps, one team owns like upper and west side jungle, That's and true. one owns, and half that's the quote-unquote enemy jungle. If you just show up like first recall, get poaching smite, those camps are yours anyway, and they're just worth 20 more gold apiece. And then you recall, Why and you swap not? it out and get the one you were going to get. Do it, Kobe. Try it out. And you even get your smite back up. There's actually no downside. It's the right choice. Not that you're ever going to be able to swap in solo queue, but I'm just saying. Yeah, sometimes, though, it's based on a champion. Like, Rek'Sai should usually take Chilling Smite right off the bat because her level 3 is just so potent, and you can immediately go for those ganks. Also, Rek'Sai, when you have the Raptor buff on you, and it procs, and you see a ward, you have to unburrow to see the ward. Unless you have someone on your team or vision. But if you're the only one there, you have to unburrow. You can't see anything when you're burrowing. It's right there next to you. He can smell the ward. LCS debut, and now that's going to haunt him for life, Zyrene. Thanks. Is this the new walking past pink wards, by the way? You guys remember the last I don't blame him. start? It's always banned. So, like, not having that much experience with it is very common. People pick it up because they perceive it as being very powerful, but their practice on it may not be as many hours as they would like. All right, well, we've clearly had a few technical delays, and we passed the time. Yeah, well, we passed the time quite obviously by analyzing gameplay and things like that. I don't know how you at home pass the time, but Austin and Allie do so by proposing for marriage. We've got some footage that we're going to roll for you guys right here. Pretty special event taking place right here on the League of Legends stage. She's nodding yes, that's a good thing. All right. It's a beautiful thing, right? And I love that this can happen in a place like you see this kind of stuff in MLB stadiums, NFL stadiums, and now you're seeing them take place on League of Legends. Yeah, I saw it actually at Worlds too. This is not our first. We've had a couple. This is not our first. We've actually had a couple proposals before. We have a little audio perhaps here. No, some just emotion, just overrun by emotion. Scream's enough for me. That's weird out of context. The scream is enough for me. All right, freak. Yeah. Well, I mean that's a great thing. Let's go back to gameplay. Great transition right there. Well, I had to add my 2 cents. I know, and then freak just kind of took the wind out of the sails there. Back to jungles though, because that's what we were on. We look at all these. We look at the jungle picks, right? Jarvan, these kind of early pressure junglers versus the farm junglers, and it seems like those that have those early kits that still allow them to sustain are really popular. Are we going to see that move away from though, with the ability to now have Trailblazer early and switch to Chilling Smite that provides sustain to junglers that may not have had it before? You're saying switch away from play the non-sustain junglers. Right now you're looking for junglers that Trailblazer. have built-in sustain or something like that. Like Elise is decently effective because she can get some of her health back versus Lee Sin who can do the same thing. You look at other champions that don't have that ability. Now that they can build Trailblazer and then swap it later, I think the champions that benefited most from the new smites on this latest patch were probably Hecarim and Rengar, probably. Because I like going Trailblazer early on Rengar, and Hecarim,
he always had to have it before. Not only did he get buffs to buff his sustain, but also now being able to start with Rangers and swap it over to Chilling Smite, because you definitely want Chilling Smite on Hecarim because it gives you more damage. But him being able to start with that early and then switch over makes that his mid game really powerful. And same thing for Rengar. I usually get the Trailblazers on first back and then swap it out pretty quickly as soon as I'm going to start doing ganks, definitely before level 6, because it adds a lot of damage and slow. Yeah, and I think Sejuani's kind of in the same boat. You can't actually just stick with the Trailblazers the entire game, but Chilling Smite's just so powerful. Yeah, and I do think, though, it's not specifically to the rationale behind your question, but as far as the very champions coming out, carry junglers like Olaf, I actually want to start seeing more. Because the jungle camps are worth increasingly more money, now Scuttlecrab actually ups in gold. We saw Meteos getting 80 gold per clear for an 800 health Scuttle. Calm down. Sorry, I'm really excited about money. It's like a deal. Look, Kobe, I started saying numbers. What do you expect from me? I said 80 twice. Like, it was great. Okay. But carry junglers like Olaf, we've seen it played in pro play a little bit already, actually. Again, you can get the Trailblazer early on, switch to Chilling Smite. Again, specifically Olaf, because he gets a haste buff out of smiting people. Like, this is exactly what the champion wants. I think some teams will start embracing carry junglers this season. We'll see a few. St. Vicious has been playing a lot of Olaf, in the off seasons, and he does have a game coming up today, so maybe we'll even see it today. Now, I want to go to the bot lane and talk about champion picks down there, because we mentioned Annie. We mentioned, just in general, we mentioned that Annie is coming back now, definitely has the ability to roam as well. And does that then hint towards things like Leona coming back? Because we used to see, it was very popular, the Annie versus Leona in the bot lane. But we're still seeing a lot of the Janna Thresh, and we haven't really seen anyone skew towards Leona yet. Part of what I like about Annie's support is that she's really good against a lot of these popular champions, Janna specifically. Leona was the old school hard engaged champion, but she was incredibly easily stuffed by like a Janna Q, the Zenith Blade goes away. Maybe you have to flash from her ulti, but no big deal. Annie bursts out Janna before she can typically react, or at least bursts out whatever the carry is. And again, she's ranged. A lot of her follow-up might be ranged. So even the Janna ulti might not even do anything if she does survive the initial burst. So sometimes it's a counter matchup. And then when this champion becomes more popular, now you get to build comps around it. You're going to run hard engaged sort of comps more often because you're going to play around Annie's more often. And yeah, it does change the game quite a bit. Yeah, I think the other thing funneling into that, Annie also benefited from the stat squish at the beginning of the season. We talked about this for mid laners, and we're like, oh, these assassins are going to come back. Everybody's going to be able to kill people at level 6 because they have, they have less defenses. Support, same thing. If you have hard engage, the value of hard engage just went up, and especially bursty hard engage like Annie has. Yeah, for levels 6 to 9, you actually have less HP, armor, and MR than you did previously. So level 6 power spike of Annie is just way more. Like, basically, you have to do 80 less damage than you did before, or 80 to 60, something along those lines. And so then, obviously, we see that has to then combo with high burst damage AD carries. So we've seen Graves come back into popularity and things like that. Do we expect, though, to see... we saw the Jinx come out, right? And as you mentioned, Jinx is very susceptible to that hard engaged Jarvan, Narvi, things like that. So is that always going to have to be paired with something like Janna then? I think you have to be either really, really good at the game. You have basically... So Jinx, to me, is one of the best AD carries if you can pull it off. Right? She has reset, she has burst, she has things that you can do from outside of range. And this is why you don't always need Janna. We actually saw, for example, the very last team fight, the replay we played at the end of TSM vs Cloud9, Wild Turtle was attacking from over a wall, threw a rocket in, threw a zap in, okay, they're out of range, flashed over the wall to keep fighting. He preemptively was out of range of everything, and a really good player can do that. They can use the map to their advantage, understand when the fight's going to happen, and they can make this all happen. So you can play around not having a Janna, but it's much trickier to do so, and we'll see that champion fail occasionally when you don't have good peel on your team. Yeah, there's a lot of things like babysitting. You can put Morgana, Black Shield on her for some peel. You can give her a Thresh Lantern. There's a lot of supports that synergize really well with her. And the fact that she just takes turrets so quickly, she's so punishing for a misposition, you'll lose 2 turrets in an instant. All right, I just, again, want to reiterate, we apologize for the technical difficulties that are taking place between the two teams. But, of course, that does give us a moment to, again, talk about the changes that have happened here. And I want to touch on the fact that we've kind of established the fact that the champion pool seemed to have grown, actually. I think so. From last season, it seemed like, every role kind of fell into its 3 or 4 meta picks. How much of that is a product of the fact that this is a new season and there's just a lot of exploring going on, and how much of it is a product of the fact that, no, this season just actually allows for more things to be played?
Yeah, I think that always happens during the preseason, you know, at the very beginning. Of course, people are going to try and explore, but also props to the Balance team. I think they got a lot closer this season than they have in previous preseasons, and people are actually having a hard time deciding what is the strongest at any individual role. I mean, they're kind of whittling it down now, and, you know, people are still trying to keep their personal tier list secret so that other people don't, you know, ban them out and they don't pull it try amazing. and take advantage of them. But I do think that there are definitely more options available this season. Yeah, it's all fresh and it's all new. Strategic diversity. Oh, wow. You had to. I had to. I had to just throw the words out there. I just love buzzwords. Oh, yeah, buzzwords. Strategic diversity. But I think that they're actually hitting that right on the head here, and that people are realizing top lane mages. It's not all top lane tanks. Lane bullies are a thing. There's a lot of more, because in previous seasons, we saw supports kind of have like, there's sustain, there's engage, and there's like poke supports. And then it ended up being like, actually, now there's a little bit of that for every lane. Top lane kind of left out of that. It was like, we're all tanks or we're all lane bullies. It's all wet noodle or something else. Now you see a whole bunch of more dynamics coming out. And same with junglers too, and I really love that. Also, as we're constantly adding new champions, of course, there are more options, so that means there are more combinations. That means there are more counters to anything that someone comes up with, so it's much easier. If you have more pieces to play with, it's much easier to have a more interesting game. You have to imagine then that teams are coming in with far more game plans in terms of champion select, things like that. And that, I guess that would be one of the added benefits to having the coach around, is that they can reorient the team to, hey, look, if this happens, we're going to do this. If this happens, we're going to do this. Whereas, you know, last season it's like, oh, we'll see how the first picks go, and those will be very telling of how, you know, how the rest of the pick ban phase is going to play out. Right, and I want to actually bounce off what you said, Zyrene, about how there's these, you know, different types of champions per role. Again, the AD carry main, so I'm going to keep bringing this role up, but the fact that Sivir's popular again, and I kept throughout the entirety of last year saying, guys, I want to see Ashe and Varus play it again. No one ever wanted to play it, but Sivir is, in a way, the new Ashe, right? It's the new hard engage AD carry where, look, she's not the best damage dealer. She's certainly not a Tristana. She's not a Jinx. She's not mobile in, you know, the conventional Lucian kind of way. But she brings the engage power. Now, with that comes weakness if she doesn't have the same kind of damage. So when Cloud9 was the best team in NA in Season 3, they ran Rumble top like every single time they could, or Ryze, something like this, these high damage laners when they ran Ashe. Or they would run Zyra support, a high damage support. We're seeing these Sivir comps come in, but you need to, again, bring damage in the other roles. This is why I talked about the Olaf. It's why I want to see Rumble, and it got banned for what that's worth. These damage supports, you have to texture your team compositions properly based on what you're lacking when you pick a certain type within a role. Yeah, and in AD carry for a long time, it was like hyper carry, lane bully. It was Lucian or Tristana. Exactly. And it was just that back and forth forever. And people were like, well, the games are lasting a long time. Why not play hyper carries? A lot of hyper carries actually ended up taking some nerfs to them. Right. So these other champions that haven't gotten nerfs in a while are actually a little more popular and a little more potent. Yeah, looking at, you know, more mobile or supporty type, you know, as you mentioned, the Ashe. I would love to see Ashe come back into play. And of course, then she would have to be paired, though, with somebody like Zyra, somebody high damage or who can keep her safe, because she, again, would be susceptible to the Jarvan, Vise, Lee Sin, Snars, things like that. I mean, like Cloud9 did last? When they ran Zyra? Yeah, Zyra, exactly. Where'd you get that? I just mean that if we're continuing this discussion about the fact that the champion pool seems to be so much bigger, and we're talking about relationships between champions, we can actually find places for champions like Ashe to make it back into the meta if we find the right, you know, if we find the right partnerships to deal with what is also strong in other lanes. Right. Think about throughout. Sorry, do you want to go, Kobe? Would you rather? Yeah, so think about during last season when like Yasuo comps were a big deal, right? And it was like, oh my god, they got 2 knockouts and Yasuo's available. Oh my god, are they going to take the Yasuo away? The Lulu top got locked in. When's the Yasuo coming in? And you're like, we're going to see the same kind of thing with Sivir comps and this kind of stuff. And then when someone takes Sivir away round 2, you're like, oh crap, that was our AD carry. Maybe then we see like what people believe to be the tier 2 champions in this role, the Ashe, the Varus, and whatnot. But I think, yes, we will, because there's so much type diversity in each role, you'll start building comps around, okay, damage top laner, engaged jungler, you know, whatever. And then when you lose some of these, you have to find a substitute. All right, well, we are aware of the fact that that was a lengthy break, but thank you for sticking with us. The teams are headed into Champ Select, so we're going to throw it over to Riven Jat for the call. Sziasztok, kedves nézők, itt vagyunk újra. Volt egy icipici szünetünk. Valószínűleg valamelyik Teamcoast játékos lehet, hogy ilyen ingyen RP-s cuccra kattintott rá a Facebookon, és ugye hát lehet, hogy összetojta magát a számítógépe, bár persze nem tudjuk. Valóban. Egyébként szeretnék is egy kicsit visszakanyarodni ugye a nagyjából fél órával ezelőtt megesett fejtegetésünkre. Impaler Rengáriát kiemeltük,
Viszont nem esett szó a Dignitasnak a dzsungeleséről. Róla mi a véleményed? Ugye Kramsról van szó, aki a csapatkapitány is egyben. Hát én úgy gondolom, hogy mind a két oldalon ugye egy masszív választás lenne, hogy Rengar. De alapvetően ugye az első tiltás, ha minden igaz, most az a Team Coast-nál lesz. Tehát igazából az első választási lehetőséget meg kéne tőlük vonni, hogy Rengárt ne oszhassák el. Tehát úgy mind a két oldalról szerintem lesz itt párbaj Rengárért. Mind a két oldalnak elég nagy kaliberű választása lehet, hogyha esetleg el szeretnék hozni. Ugye valószínű, hogy ezen a meccsen nem láthatjuk, hogy a felsősvér érkezne is. Az első tiltás az Kasagyira érkezik ugye a Coast csapatától, Shiftertől szeretnék elvenni, nem is véletlenül, Shifter is igazából Bjergsenthöz tudnám őt hasonlítani, ő is a nagy mobilitású gyilkosokat, assassinokat kedveli önmagában, és volt is velük sikere a múltban. A második tiltás pedig Rek'Sai, ez sem meglepő, ugye láthattuk az elmúlt 3 napban, hogy Rek'Sait eléggé előszeretettel szeretik kizárni, vagy magukévá tenni ugye a csapatok. Egy teljes csapat magáévá tesz egy Rek'Sait, eléggé kemény lehet az a dolog igazából. Ettől függetlenül igen, az előző meccsen például volt Rek'Sai, ezt ki is felolódik, látjuk a Team Solo mit tudott vele produkálni, milyen úton próbál beérkezni, bármely cél megszerzéséért után küzdelmet összehozni, kezdeményezni, nem kell az a Rek'Sai. Mi mindig úgy gondolom, hogy nem vagyunk úgymond felnőve a Rek'Sai elviseléséhez. És láthatjuk, hogy Rengar ugyan benn marad, de az első választás mégis Gnarra esik a Team Coast oldaláról. Chris lesz az, aki a felső ösvényen fog vele játszani. Gnar az még mindig egy elég előszeretettel elvitt felső ösvény játékos. Szeretik kihasználni azt, hogy távolról tudja megszerezni a farmot. Oda is tud szurkálni az ösvény ellenfelének, és amikor átalakul, ott kőkövön nem marad. Az a bizonyos Gnar-Jarvan kombináció viszont, ha így marad a karakterek választása, akkor megint nem fog sikerülni egy csapatba tuszkolni őket. Ennek köszönhetően úgymond hirtelen gyors kőműves kezekkel nem lehet majd falat építeni, hogy Jarvannak ahhoz, hogy Gnarnak megfelelő tömeg kábítása, egy masszív lökés után, és látjuk jól, hogy Jarvan bizony érkezik a Dignitas kacsóiba, így Gnar mellé biztosan nem fog érkezni, Jarvan, mint jungles. Mondhatjuk, hogy ez is már egyfajta elmejáték, ugye a karakterválasztási fázisban rengetegszer játhatunk ilyet. Most, hogy látta a Dignitas csapata, hogy Gnar érkezni fog, el kellett hozniuk, nem hagyhatták bent azt a Jarvant, az ő kombójuk túlságosan erősnek bizonyult, ugye, amikor láthattuk az EU LCS-en is debütálni őket. Így viszont lehetőség marad, hogy Impaler kezébe kerüljön ismételten a már többször megemlített Rengar. Nem véletlenül egyébként, hogy amíg az angol kommentátorokat hallhattátok beszélni, ők is többször visszatértek arra, hogy Impaler igazából teljesen egyedül el tudta hozni az egész meccset csapata számára. Ő saját vállainál hozta, és közben láthatjuk, hogy érkezik a középső ösvény Jessis kezébe Ari, aki szintén egy mobilis gyilkosnak mondható, ugyanúgy, mint Kassadin. És Caitlyn érkezik az alsó ösvényre, ő nem egy közkedvelt választás, róla mi a véleményed? Alapvetően én még mindig azon filózok, hogy Rengárral mi lészen. Lesz-e vagy nem? Ugye 20 percig hallgattuk ugye a beszédét az úriemberek a Analyst Destiny, és ugye a Rengar az kb. 12 percet is kivett a szavaikból, és én még mindig itt nem marad, hogy akkor most az hol van? Most akkor miért nincsen? De az a sakópik az valószínűleg nem fog maradni. Kicsikét én trollkodásnak vélném, de még mindig azt mondom, ugye, hogy éppen csak belehuppantunk még úgymond ebbe az LCS-be, és az első 3 nap után nem mernék semmit sem mondani az alapján, hogy milyen kerekperec gondolatok, tervek, taktikák alakultak ki a játékosokban. Ugye nem sok idejük volt, nem minden csapatnak volt ide elegendő gyakorolni, de tényleg egy Giants is bedurrant a semmiből is megfelelő precizitással, már most olyat nyújt, hogy el lehet gondolkozni. Tehát igazából ezek a kompozíciók úgymond nem alakultak még ki, és nem lehet még általánosítani, ezért ma Sakótól is én még azt mondom, hogy lehet, de nem tudom. Láthatjuk még ezen felül azt is, hogy a felső ösvényre ott a Rengar időközben. Bocsánat a kitérésért, még elkezdtem Iréliáról. Milyen jó, most már belevágok, milyen jó, hogy a Rengart én is elkezdtem kibelezni. Aztán ott a Rengar, yes! Holnap is mehetsz lotkozni, kedves igen, Krisz. tényleg. Impaleren szerintem különösen veszélyes ez a Rengar, úgyhogy nem biztos, hogy jó ötlet volt őt bent hagyni.
Viszont ugye a kényszerítő játék is az, ami azt a Jarvant rá erőltette a Dignitasra. Lehetséges, hogy ez az elmék harca már a játék előtt is látható. Azonban az is biztos, hogy a Dignitas oldalára az alsó ösvénye támogató játékos szerepkörre fog érkezni, az az Eni is, aki ugye egy nagyon agresszív harc kezdeményező tud lenni, Corkival egyetemben. Ugye Corki az, aki a játék középső szakaszában iszonyatosan nagy sebzéssel bír. Hogyha mellé egy Enit párosítunk, az ő sebzésük nagyjából a 10-15. perc környékén borzasztóan óriási lesz, elviselhetetlen. És láthatjuk, hogy a középső ösvényre a Dignitas szemszögéből érkezhet egy Azir. Ugye Shifterről mondtam, hogy nagyon szereti a nagy mobilitással rendelkező gyilkosokat. Bemegy, gyilkol, visszajön, viszont most nem ez lesz a helyzet. Most láthatunk egy Azirt érkezni a középső ösvényre, ugye a korábbiakban Vizicsacsi volt az, aki a felső ösvényre hozta, ő volt az egyetlen, aki a felső ösvényre hozta egyébként idáig az LCS-en, ebben az idényben Azirt, és még egy középső ösvény Azirról lehet szó. Nem is volt olyan régen, de pont tegnap nap folyamán láttuk ezt az Azir felső ösvény játékát, de ugye benn volt már ez valamilyen szinten a metában, csak ugye még hivatalosan nem tudtuk azt elmondani, hogy LCS-ben is játszak akár a felső ösvény. Tehát igazából úgy, ahogy mondod, multifunkcionális Azir, tehát felső, alsó, az inkább pont nem, de felső közös ösvénynek kijöhet, és mindenképpen ki is fog érkezni. Amit még nagyon-nagyon fontosak tartok, és szerintem ki kell emelni, az a bizonyos Leona támogató játékos, az mindig. Tavaly, hogyha valaki követte az utolsó meccseket a bajnokságon, a világbajnokságon is, a Leona sosem értett tiltást, de mindig el volt hozva. És azért még 2015-ben is itt van az a bizonyos Leona, és én úgy gondolom, hogy az egy olyan agresszív játékot tud képviselni, hogy azt főleg Rengárral, azt el lehet képzelni. Jössz Rengár, megyek, ulti, mehet menni. A Leona Caitlyn párosra egyébként is felszerettem volna hívni a figyelmet, ők azok, akik remekül ki tudják egymást egészíteni, mégpedig azért, mert Caitlyn az, aki iszonyatosan távolról tud oda szurkálni bárkinek, ő az, aki nagyjából a legnagyobb lőtávval rendelkezik, ugyebár, és Leona az, aki ha azt mondja, hogy itt be kell menni, ugyebár, Pierce the Heaven szavaival érve, akkor itt be kell menni, és Caitlyn őt tudja követni iszonyatosan biztonságos távolságból is, ugyebár. Igen. És a kérdés az, hogy Azirnak az a gyógyítás, az mennyire fogja megérni, ugye, hogyha Arritól láthatunk egy időben kiérkezett égetést, akkor annak megfelezi majd a hatékonyságát. És közben láthatjuk, hogy el is indul a mérkőzésünk, a középső ösvényen érkeznek a Coast játékosai. Így van, eme szent pillanatban, ahogy Darci is mondja, elkezdődik a mai második meccsünk. Az NA második meccse, így kiemelni nagyon-nagyon sok kérdés jött, miközben Kramsnak a fejére húztak egy zászlót, hogy mikor játszik a Unicorns Club. Szeretném elmondani is, hogy leírtuk is nagyon sok előadásnál, hogy NA-ről beszélünk, miközben Imperial tényleg tökéletesen érzi a bugit, tehát NA-ben nem játszhat a Unicorns Club, ugyanis európai csapatról van szó, csak próbáltam mindenkinek segedelmet adni, mert volt sajnos nagyon sok ilyen kérdés, és sajnálom, hogy ezzel húztam az időt, de be vagyunk a második meccsen, és ahogy látjuk is nagyon jól, valaki jól táncol, valaki már középen táncol, valaki már lent táncol, mindenki tornasorban szépen fölállt, és védi a saját ösvényéről bejutható útvonalat a jungle-be. Rengar a táncának köszönhetően egyébként már a harmadik zászlót sikerül kihozni abból a Jarvanból, aminek következtében Jarvan már félhez közelítő manával rendelkezik csak. Igazából ez mondhatni egy taunttal is fölé Rengar részéről, ugye oda táncol, azt mondja, hogy gyere és üssél, én nem félek tőled, és kapja is fejére sorozatosan azokat a zászlókat, amit viszont Jarvannak a manája fog majd megsínyleni. Amit még, hát igazából nem kiemelnék, csak megemlítés szintjén mondanám, hogy ugyanezt a kezdést láthattuk gyakorlatilag idáig az összes meccsen a mai nap folyamán. A felső ösvényen Irelia érkezett egy kristályflaskával, Gnárnál mindig a Doran pengét láthattuk kezdésként, ami ugye életszívással is felruházza őt, aminek következtében gyakorlatilag egy egyenlő ösvényen rendelkeznek, a teleport mind a kettő játékosnál elérhető, és ami még az amerikai szinterén elterjedtebb, az az, hogy az alsó ösvény játékosok elhozzák az egyik, például most jelen esetben a BK-t, de a kék oldalról ugye a krúgokat, ezzel szint előnyre fognak szert tenni, és láthatjuk, hogy annyira sok farmról nem maradtak le, összvisz egyetlen egy az, amit Corki elhibázott. Sheep próbált már kezdeményezni, bár ugye a kettes szint az nem volt meg, ugye megfelelő tapasztalati pont előny, ahogy ki is emelte Darci, úgy azzal, hogy a bizonyos béka, vagy esetleg a krúg elszedése idő előtt, még a lane kiérkezés előtt megtörtént valamelyik ösvény játékosainál, főleg, hogyha a saját jungle csak a másik oldalon kezd. Ezzel élve a level 2-t valószínűleg hamarabb fogja meglépni
a Dignitas alsó ösvény játékosai, de ehhez képest mégis Sheep próbált valamilyen szinten becsúszni és kezdeményezni az alsó ösvényen. Ami még fontos, hogyha esetleg láttok egy Rengar dzsungelest, az pont az, amit most egyébként figyelemmel is követhettetek. 3-as szint előtt Rengar iszonyatosan gyengének mondható teljesítménnyel bír a dzsungelbe, rendkívül halálközeli állapotba kerül, ezért nem is lettem volna meglepődve, hogy Jarvan, akinek ugye még egy pajzs is rendelkezésére áll, megpróbálta volna elhozni az első gyilkosságot, ugyanezzel rendkívül veszélyes helyzetbe is hozta volna magát, viszont kifizetődhetett volna a próbálkozása. Az a bizonyos szint előnyben, amiről beszéltünk eddig az alsó ösvényre, már teljes mértékben mindegy, 3,5 percben mind a két oldal játékosai megfelelő pontot összeszedve teljesen vígan el vannak. Innentől kezdve az agresszivitás pedig lehetne nyugodtan kibelezni az alsó ösvényen, mint Leona, mint pedig Eni megfelelő agresszivitást tud majd kezdeményezni. Láthatjuk ezen felül azt is, hogy a két dzsungeles közötti agresszivitás különbség mennyire jelentős. Ugye Rengar az, aki 6-os szint előtt kevésbé effektív gankekkel tudja majd a csapatát elősegíteni, 6-os szint után viszont ő az, aki talán egy kicsit előnyösebb helyzetben van, a középső ösvényen agresszív cserét láthatunk azért, és ez ki is fizetődik számára. Viszont Jarvan, aki ugyebár a lassító sújtással rendelkezik jelen pillanatban, ő azt mondja, hogy ő 6-os az alsó ösvényre ninjába, és még az előbb még Krams a közelben volt, most viszont beparkolhat a bokorba Impaler is, itt is van már közben. Sheepen múlik nagyon sok minden is azon, hogy Krams mit tervez. Ugye a 3-as nádasban, ha van is bent egy bokor, még lentebbről érkezhetett volna, hogy a Krams viszont nem, csak körbe kacsodik az, mihol van. Ez a jungle mégis hogy néz ki, itt milyen az illat, milyen a levegő ebben az erdőben, és Impaler közben az alsó ösvény mindig ott van, megy a ping folyamatosan, hogy hol, mi van itt, milyen cica van ebben a bokorban. Hoppá! Azon egy villás, hogy itt Impaler, és jön mindenki ki, még üdörű Koldzsicsi lép vissza, és jön a gyönyörű szép kábítás Enitől. Impalernek kiment a villanása, és majdnem bele is hal. Szép játék a Dignitastól. 2 villanás cserélt igazából, 2 villanásra a Coast és a Dignitas, teljesen egyenlőnek mondható játék. Rendkívül agresszív volt Rengartól, szeretett volna átjutni a következő bokorba, és onnan egy jó helyhez kötést eszközölni. Ez sajnos kevésbé volt sikeres, ugyanis a Valkyrrel is tudott menekülni. Krabs, ugye mestek jelen pillanatban már nincsen bocsánat, van villanása. Sorry, ez már ment, bocsánat. A felső ösvényen láthatjuk azt is, hogy ha közben a tabellára lentre tekintünk, hogy Gnára az, aki ki tudja használni a távolságbéli előnyét, és ezzel egy minimálisnak mondható. Ez jó a kábítás, nagyon szíven felső ösvény, Krisztal érkezik, az bizonyos tényleges sebzés már bődöletes, ami kijön! Krisztek kell visszább lépnie, még Izilya majdnem fejezte be. Nincs még első gyilkosság, de hajszálokon múlnak. Mind a két játékos, mind a két oldalon, az összes ösvényen vért akarnak ontani a csapatok. Fontos azt is kiemelni, hogy Krisz milyen hidegvérrel, Leona indul meg agresszíven, de a Valkyrnek köszönhetően igazából Corki nincs is veszélyben. Fontos még így visszakanyarodva kiemelni azt, hogy Gnár milyen hidegvérűen tudta megjátszani ugye Krisz. A Krams közben ugye, igen, a lesújtás az mindig jó, főleg ha időben érkezik, amíg a sárkánál jobb lenne elmondani, hát de igen. Ennek köszönhetően ugye az a bizonyos buff, amit ebből lehet szerezni, a pengecsőrös sújtására mindenképpen azt a bizonyos őrszemeket lehet pucolgatni, a Krams ezzel a lehetőséggel élt is. Láthatjuk, hogy Gnár az, aki időközben már hazatért. Érkezik Jessis közben az alsó ösvényre, a csábítás, ha jó, akkor lehet, mert viszont jön egyből a teleport, a válaszul a felső ösvényre, és Sheep lesz így bajban, Sheep meg fog halni, nem! Gyönyörű a csábítás irányítás, hogy nem tudod odalépni, abszolút a Sheepet letakarítani, Krisz pedig megy, Sheep pedig már közben visszalép, emberölőben lépett nyugodtan, nincs első gyilkosság. Ismételten csak egy iszonyatos mennyiségű idézői képesség cserét láthatunk igazából a két csapattól. Remekül mozgott vissza egyébként a Dignitas csapata, és Eni tudta ezt követni egy több emberes kábítással, aminek köszönhetően egyébként meg is mentette csapattársait. Ezben Kram csúszott be, egyenlő Jessis kezébe, érkezik Imperial közben, villani is kellett. Ez muszáj volt, mert teljes mértékben szendvicsbe lett volna zárva a Krams. Ha egy kicsivel is később villant volna, már Rengar tudott volna ugrani rá, és esetlegesen a helyhez tudta volna őt kötni. Ez azonban, amint azt láthatjuk, el is marad. A felső ösvény különbsége mostanra igazából a nullához konvergál, tehát láthatjuk, hogy egyenlő farmmennyiséggel rendelkeznek, és Irelia, ugyebár ahogy azt több ízben is láthattuk a mai nap folyamán, a kalapáccsal kezd, míg Gnár az óriásövével, aminek következtében ő lesz az, aki tankosabb, viszont Ireliából fog kiáradni a nagyobb mennyiségű sebzés. Impaler megint jön az alsó ösvényre, egy szeretett terep lett neki,
milyen sok-sok ebetű volt ebben a két kis szavacskában, már itt csücsül, ugye. Ne felejtsük el, hogy van ott 3 csap, ez szép jó, ami ugye mindenképpen érkezett a Caitlyn-től, de azok a sajátjai. Hát abban hiába csücsül bele Imperial, ugye ez valószínűleg őt nem fogja, max a kicsikét zavar lett volna a rendszerben, de ilyen nincs. Pontosan az a problémája egyébként a Rengarnak, hogyha még ninjában is próbál érkezni, ugye egy defenzíve balsó ösvényjáték ellen ő nem tud mit csinálni 6-os szint előtt. 6-os szint után, hogyha ők azt mondják, hogy gyere Leona barátom, gyere Caitlyn, mi most itt bemegyünk, akkor bemennek, és közben jó a kábítás a felső ösvényen, de ez igazából csak egy minimális életerő cserére volt elég, és hogy a 9. perchez közeledünk, láthatjuk, hogy a dzsungelesek visszavándorolnak saját dzsungelükbe, és ismételten elhozzák immáron a második buff sorozatot. Imperial most viszonylag hamar feladta ezt a bizonyos variációt az alsó ösvényen, próbálja majd bokorból kékbe ugrálgatni, miközben a csábítás után majd a Q-val Jessis elhozza azt a bizonyos kék golem buffját, amiképpen kicsikét kényelmesebben tud a középső ösvényen játszani. Mindazonáltal egyébként, hogy ugye a sújtásbeli különbség az nyilvánvalóan jelen van, az észrevétlen őrszem elhelyezés egyébként rendkívül jó, Rengar ellen ez egy... Nagyon jó az őrszem, annyiszor láttam, és annyira fenomenális helyre van az elhelyezve. Van egy Ship, meg egy Cramzunk. Nincs találkozó, nincs így megbeszélt rendezvú egyikőnek sem. Azért próbál lejjebb lépni, megint őrszemtakarítás, megint veszik el folyton, amennyire lehet csak a Dignitas játékosai, az ellenfél játékosaitól azt a bizonyos rálátás a sárkányra. 9,5 percnél járnak, ami azt jelenti, bármelyik pillanatban már a sárkányféle lehet lépni, hogy a jó gyilkosság születik. Imperial pedig úgy szedi azt a bizonyos vörös szederhát buffját, hogy lövése nincs arról, hogy itt bizony egészen 10 szemecske is nézi, 5 szempár figyelheti. Ez bizony a Big Brother effektus, itt bizony Big látják, Brother. Mindenféle szem ráhelyeződött, és ezzel még talán egy időzítővel is gazdagodhatott a Dignitas, bár ez az, amire nem esküszöm meg, a végén pont elvették tőlünk azt a képet, de van rá esély, és ami biztos, hogy az az őrszem még mindig ott fog maradni, ami 6-os szint fölött rendkívül veszélyes lesz Rengarra nézve. Tudni fogják, hogyha az alsó ösvényre érkezik, és eddig csak oda láthatunk agresszivitást ettől a Rengartól. Már kétszer is megjelent 6-os szint előtt is, és Jarvan érkezhet az alsó ösvény. Krams már arra vár, hogy valaki lépjen hozzá közelebb. Gyere Ship, nekem te is jó vagy. Nem, még mindig nem egy Krams, nem tudom mire vár. A Ship nem a legjobb fókusz, ez tényleg jó, neki villása szintén van. Krams mikor indul meg? Messze neked őrszem! Krams pedig mehet haza. Az őrszemre vissza szeretnék térni mindenki, ami nem van ugye mély ilyen elhelyezve. Kriszt bajban lehet, a tényleges sebzés ne felejtsük, ami Iréliából bődületes jöhet ki. Tehát az őrszem ott. Most már azért is elmondom. Ugye ne felejtsük, hogy ezekben a percekben még valamilyen szinten azért próbál mind a két jungle sietni a jungle minionok eltakarításával, ezért nem lépnek vissza egy ilyesmi bokorba, aminek a közelében nincsen ugye jelenségben már más minion, viszont Krams megint jön, nem adja föl, Krams itt van, és Imperial nem fog most még érkezni, Ship megint. Van ebben törszem, vagy nincs? Tegyek be, vagy ne tegyek? Krams itt van-e, vagy nincs itt? Gorki valami mocskos agresszióan játszik, ezért valamennyire baitet lehet érezni, hogy Imperial Rengarult, gyönyörű az Azir ulti, lép ki, jó a villás, Ari pedig mehet menni a csábítás, kint van még az égetés, ez ki fog jönni, ott az első gyilkosság, a Dignitas Deti bajban, Mesh közben villannia kell szintén, Ship most csak megvédeni őt, csúszik vissza, Ship válaszolni, viszont Mesh már nem tud follow-up-olni, nincs elegendő életereje, kiír ez a bizonyos halálpontos lövés, nem elég. Azt a mindenségét. Ismételtem mészárszékkel alkot pillanatok alatt a pályánk, és közben a felső ösvényen Gnárt lehet ismételten büntetni a rossz pozícionálására, a torony alatt kapott igazából még egy döntést, de most Gnár lehet majd mindenképpen alkotni, Krisz, gyönyörűt fordulat! Micsoda kábítási képességet, megint villanni kell! Playek utána playek! Villanni kell ugyan, de a teleport mind a két felső ösvény játékosnak elérhető, az ulti viszont egyiknek sem. Ebből vissza tud térni Irelia, és ha ezt megteszi, akkor lehetséges, hogy a sárkánynál előnnyel fog rendelkezni a Kósz csapata, ugyanis lesz egy teleport előnyük, hogyha ez így fog alakulni. Közben Krams a sárkányt kezdi el, ugye jelen esetben ugye Azir is érkezik már a középső ösvény fel, ugye érkezik lentről Sheep, Mesh, Imperial és mindenki érkeznek a pingek. Fél illetően körül van a sárkány, össze fog próbálni valahogy zárni, majd jön Gnár és közben mind a két TP jön kifele, be kell csúszni, elhozza Jarvan közé, megvan az első sárkány, jönnek a Dignitasnál lehet nyugodtan, amíg Krams van bajban, elhozza magával egyelőre Kramsot. Gnár jön a csere, Jesse szintén halott, 1-1-es csere, 1-2-es csere, 2-s gyilkosság közben Gnárnál, Mesh pedig jókora sebzés kap, azért homok katonáiból lehet kergetni, Dignitasnak is jön be Gnár, még meg a Gnár nincsen, még kávétást nem fog kijönni, már a támogatóját és visszább és meghal közben Irelia, hát 2-3-at cserél összességében, Leona is halott.
Itt felpöröttek az események. Ezt egészen biztosan ki lehet jelenteni. Tény, hogy magából a harcból a Dignitas jött ki előnytelenebből, de ez köszönhető nagyon nagy részben annak is, hogy őket igazából a sárkány még a harc előtt elég jelentősen legyengítette, és érkezik is erre a visszajátszásunk. Ugye a biztonságos sárkányt ezt meg tudja magának szerezni a Dignitas csapata, viszont onnantól kezdve semmi sem úgy alakul, ahogy ők azt szeretnék. Gnár az, aki le tudja vadászni Korkit igazából egy remekül elhelyezett bumeránggal. És onnantól kezdve ők azok, akik a pozíciós hátrányban vannak, a Dignitas kezdi el őket követni, viszont mögülük érkezik nagyon szépen a Gnár, és tudnak fordulni. Jó a fal ugyan, de Rengárt nem éri sebzés. Ha az érte volna, akkor egész biztos őt is el lehetett volna takarítani, és így összességében egy 2-3-as sere a Coast javára. 4-2-re vált így közben a statisztikai számelló az aranymennyiségek mellett, ami azt jelenti, hogy 4 gyilkosság ugye van a Coastnál, és 2 Dignitasnál viszont a Dignitas azért a sárkány mindenképpen büszkélkedhet, miközben Imperial takarít ki egy mindent látó őrszemet. Aztán jöhet a suhanós utyerák, ugye a jungleresek tényleg örömfaktora, vagy élmény, nem tudom milyen már az, egy olyan jungleres minion, ami nem üt vissza, hát ennél jobb nem lehet. Kiemelném egyébként Gnárnak az első elkészített tárgyát, ugye a naptűzköpenye az, amit igazából az elmúlt időszakban sokkal ritkábban láthatunk. Ő viszont most 20 minion előnnyel is rendelkezik, és 3-0-ban is van, ami ő csak még erősebbé teszi. Láthatjuk, hogy a Dignitas közben érkezik agresszíven a Coast dzsungelébe, és tudják, hogy ugye Rengar sebezhető. És a felső ösvényen át is fut egy őrszemen, így egészen biztosan nem lehet a meglepetés erejére alapozni ezt az érkezést, és büntetve is lesz azért, hogy ő megmutatta magát a felső ösvényen. Igen, Kranz már lép azonnal az alsó ösvény játékosok mellé, kijön Sheep, kijön Mesh, lépnek rá kapásból, Kranzra kijön minden, gyönyörű gól Sheep-től, és Mesh pedig tudja követni, hogy jön Korki, mindenki lerotálni még egy-egyes csere így. Viszont ugye minionok jönnek még pluszban, de ahhoz képest, hogy Kranz meglepetés jött volna, valamilyen szinten tudják kamatoztatni az első torony bedöntésével, már pedig ennek be kéne dőlnie. Ugye Kramza az, aki a csapatkapitány. Lehetséges, hogy tudta kommunikálni az alsó ösvényen lévő csapattársainak azt, hogy srácok, én most itt leszek, hogyha elindulnak ide, ti is gyertek és segítsetek ki, így egy-egyet tudnak cserélni, plusz a tornyot is megszerzik, és ekközben fent Gnár is be tudja dönteni ugye azt a már régóta sanyargatott tornyot, így összességében egy-egyre módosul a toronyállás, és körülbelül 1500 arany előnnyel rendelkezik a Coast, köszönhetően annak a két gyilkosságnak, valamint ugye a felső ösvényen látható előnynek, amit Gnár tudott megszerezni Iréliával szembe. Nem könnyű egyébként Gnárként Irélia ellen játszani, látható is volt, hogy hányszor büntetve volt, viszont ekkora előnnyel. Egész biztos, hogy most már az ő akarata szerint fognak érvényesülni dolgok a felső ösvényen. Láthatjuk, hogy a 16. perchez közeledve megkapják a harmadik buffot, illetve azért volt az, aki megkapta Shifter a kék buffot a 16. percnél. Homok katonája viszonylag már az a jókora sebzést oszt Dignitas középső ösvény játékosa, és Kranz megint vezeti a népet, megint megy valahova. Van nekem itt egy vörös szetter hátra, meg egy jóféle csapdám, ami igaz, hogy medvének lett állítva, de a Kranz szedte össze. Jó a lopás. És ettől függetlenül így van, a piros ért jöttek, az megvan, ugye tisztes távolságot kellett tartani ember hátrány miatt a Coast játékosainak. Ráadásul a remek kommunikáció itt is megmutatta önmagát. Jarvan nem akkor használta a sújtását, amikor már az övé lett volna az a vörös szederháttól eredő piros buff, hanem akkor, amikor még pont egyetlen egy lövés kellett, és így Korki az, aki megszerzi azt a piros buffot. A lövészen ugye soha nem rossz, hogyha tudunk kamatoztatni egy piros buffot, a középső ösvényen ugyanez elmondható a kékről is, és érdekességként megjegyezném, hogy Azir és Ari közti különbség. Jönnek egy cicát elkapni. Nem. Van villanást Enén, de ugye ennyire mélyre villani, úgyhogy nincs igazából az összekötőn ilyen őrszem, bármi kijöhet onnan. De ettől félre Chris viszonylag agresszívan, nyugodtan mondhatni, hogy hát a felső esvényen engem úgyse kellene, mert vettem el elég életerőt, van nekem még páncélom és mindenem van, nehezen fogok meghalni. Valamennyire jogos. És láthatjuk azt is, hogy most vált elérhetővé. Hát próbál valamennyire Dignitas játékos kilépni. A tényleges sebzés az fájdalmas, hogyha megagnálva még csak most jön vissza Chris, így darabig ő nem tud ismét majd dühöt gyűjteni. Chris lép vissza. Azért igaz a bizonyos, amikor Iriliának le kell fordulnia már, mert mondjuk a tényleges sebzés is lejárt, azért még visszakézve a Gnár egy pár pofon nyugodtan adhat. És így lett igazából pontosan egyenlő, ami Iriliának kedvez, ugye a csere, mivel hogy
Ő az, aki hátrányban van, ő az, aki az ilyen helyzeteket nehezebben tudja kihasználni, és mégis, miután tudja, hogy elkészült rajta a hármasság hatalma, ő fordulhat, és láthatjuk, hogy a felső ösvény mind a két játékosnál elérhető a teleport, a 10 másodpercen belül érkező sárkányra tudnak ők is érkezni, ezért is láthatjuk, hogy Irelia ott marad a felső ösvényen, Gnár viszont elindult és gyalogszerrel fog ide érkezni, a teleportját majd toronyvédelemre fogja használni. Igen, és Irelia az, hogy mikor érkezik, ez itt a kérdés. Az, hogy Irelia még mindig fent van, és ő majd teleporttal akar ide érkezni, Gnár pedig majd visszaérkezni, így az idő mindenképp a Dignitasnak kedvez. Ugye nekik már van egy sárkányuk. Az ő sebzésük ebben a harcban már amplifikálva lesz azzal a 6%-os előnnyel, és az aranybeli különbség igazából csak csökkent az elmúlt időszakban, hogyha most harcra kerülne sor, egyáltalán nem biztos, hogy a Kóz csapata tudna felülemelkedni, és agresszíven meg is indulnak most. Ez viszont nagyon aranyos és ügyes és okos lépés tényleg az, hogyha egy mindenlátó őrszen menni, még elhelyezed egy simát is. Úgy gondolja, hogy most jelent be a Kóz csapat, hogy ott már nincs őrszem, én kitakarítottam, hanem egy fenéket, van ott még egy. És el is kezdi eközben a Kóz csapata a sárkány, nekik ugye ez az első sárkány volna is. Az ütem az még jó lehet, nem lép be. Így MSN pillanatban mind a két csapat rendelkezik most már a plusz 6% fizikai és varázssebzéssel. Viszont fontos azt is kiemelni, hogy egy őrszem található volt azon a sárkány völgyön belül is, tehát a Dignitasnak van időzítője arra a sárkányra, és fordulnak is. Elhoztak egy tornyot, nem állnak meg, mennek tovább. Viszont a második tornyot már egészen biztosan nem tudják elhozni, így 2-1-re módosul a tornyok állása a Dignitas javára. Az aranybéli különbség viszont érdekes módon nagyjából a nullához konvergál jelen pillanatban. Miután azért védekezésképpen elhelyezett még egy tornyot, ez könnyen meg lehet, hogy rossz döntés is lesz, ugye az azért tornyokért is jár globális arany, és azt a tornyot relatíve effektíve könnyen el tudja majd hozni a Kóz csapata. Könnyen föl fognak sorakozni mögötte a minionjeik is. Yeah, Korkit érdemes valamilyen szinten egy icipicikét kiemelni, jelen esetben a lövészek farmjai szempontjából, de ugye hiába van 5 gyilkossága a Kóz csapatának, ezzel szemben van ugye jelen pillanatban 2 tornya a Dignitasnak, ugye bedől most még egy azért torony, ez senkit ne zavarja meg, 2-1 arányban, ugye tehát kompenzálják ugye a 2 gyilkosságot a valamilyen formában egy toronyal. Két fontos dolgot is szeretnék most kiemelni. Ugye Irélien is és Korkin is elkészült a hármasság hatalma, ami azt jelenti, hogy ő belőlük most fog kiáramlani igazából a legtöbb sebzés. Ugyanez Caitlynről nem biztos, hogy elmondható, ő neki ugye támadásokat kell kivitelezni, és láthatjuk, hogy még egyetlen egy tárgyat sem volt képes befejezni ezen a meccsen. És mindemellett a mobilitás cipője igencsak előszeretettel vásárolt dolog ezen a mérkőzésen. Ugye Rengarnak rendkívül jó ez, az ultiával remekül tud együttműködni, Leona úgy szintén remekül működhet rajta, ő az, aki ugye kezdeményezni tudja a harcot ezt a Kóz oldaláról, és mobilitás cipőjével ugye gyorsan be tud rohanni, elnyomja a CC-ket, és onnantól kezdve már csak arra kell várni, hogy követi a csapata, avagy nem. Hát valószínűleg az LCS keretén belül kéne követni valamilyen úton, módon. Én úgy gondolom, a kérdés az, hogy mennyire tudják majd megakadályozni ennek megfelelő követését az ellenfél játékosai. Kék puff, másik oldalon már volt kék buff, lesz kicsikét lelassul a játék, ugye a célokért van küzdelem, de ezeken kívül nem mer egyik csapat sem lépni, nem véletlenül majdnem, hogy egál, hogy mondtuk is már, az arany. Igen, de egy kicsikét csalóka is ez a dolog, ahogy feltekintünk. Ugye felül azt láthatjuk, hogy 2-2 a tornyok állása Dignitas és Kóz oldaláról, azonban ebből az egyik, az egy Azir torony volt, amit le tudott rombolni a Kózt. Azt nem feltétlenül tudnám ide sorolni. Mi a véleményed arról, hogy oda fölülre is kiírják az Azir tornyokat? Szerinted ez így a jó megoldás, vagy esetleg azt külön kéne jelölni, ha azért van a meccsen? Mi volna a hatásosabb módja annak? Hát ha erre egy nagyon szép választ tudnék adni, valószínűleg fölvehetnének a Riot Gameshez, mint okos tojás, de az, hogy ezt hogy kéne megoldani, ezt valószínűleg nem én fogom majd megmondani, de ugye ezt ki is próbáltam emelni, hogy a középső ösvény külső, tehát legkülső toronyát ugye arra használja ki a passzívját, ugye azért nemes, egyszerűen lassú játék van most jelen, például 23 percet összesen 8 darab gyilkosság született. És láthattuk azt is az előző mérkőzésen, hogy a pusztított őz ugye még mindig elérhető, és ez remekül működik a középső ösvényen olyan játékosoknál, mint például Ari, ami ugye ezen a mérkőzésen is releváns lehet, tehát lehetséges, hogy Ari most ennek az irányába veszi majd
a következő tárgyát, viszont az még lehetséges, hogy egy Zonya homokórája lesz, ez még nem biztos. Azért nem láthatjuk, hogy elkészült már egy jó ideje a Morellonomicon, és Nasor fogát szeretné még kiépíteni, ami egy remek tárgy azért, ugye a passzívját is felerősíti, ad neki töltési időcsökkentést is, mindent, ami kell. Jó, Kramz jelen pillanatban egyszer el lett kapva, ugye, gyönyörű szép sheep mesh páros által egy hátulról érkező rajtaütés előtt még. Tehát igazából, ha rá is nézzünk, Jarvana még túlságosan nagyon mellett veregethető életerő mennyisége még nem rendelkezik, tehát nagyon szép csábítás, ami ő is gyorsan temethető. Ugye ebben a pillanatban 3-3-ra módosult a tornyok állása, de ez még mindig csalóka az azért toronynak köszönhetően, és még felhívnám a figyelmet arra is, hogy Jarvannál láthatunk egy Sidestone-t, ez viszont egy érdekes lépés. Ugye Lee Sin-en szoktunk mindig látni, hogy ha ő érkezik a dzsungelbe, és mindemellett láthatjuk ugye Annie-nél is, tehát ez megkérdőjelezhetetlen, a látókő az mind a két játékosnál ott van, ezzel bizony azt is jelzik, hogy ők azok, akik a rálátási előnyt szeretnék megszerezni a csapatuk számára, és ha rátekintünk egy kicsit a kis térképünkre, láthatjuk, hogy ez a térkép felső részén meg is valósul a Dignitas csapatának a javára, viszont az alsó részen a mindent látó őrszemeknek köszönhetően valószínűleg a Coast az, aki ennek előnyét élvezi. Igen, és megint eltelt egy sárkány idő, egy teljes sárkány újjászületési idő, és nem volt azóta több gyilkosság. Tehát ahogy akkor is megmertük satszolni, hogy a célokért igenis akár bedobogni életeket is, támogatókat, junglereseket, és megint még egy sárkányra várunk, és ami fél percen jön, és ugyanaz a taktika. Ugyanaz. Milyen aranyos. Olyan, nagyon mint jó. Egyébként, hogyha hallanának téged, hogyha azt mondod, hogy forduljanak a Igen, sárkányra, kajak lottózni megyek, Darci, holnap lottózok. Na, ettől függetlenül ugye Kramz agyára villogtak, hogy nézd, valamit van, síp, meg is indul. Nem hinném, hogy Kramzal most Jézusom, mestek letépték az usánk a sapkáját a fejéről, és kijön a halálpontos lövés, ennyire a brutális fókusz kijön, meghal közben így, Kramz próbál belépni, majd villan ki oldalra, ő róla, így leesik a fókusz, egy-egyesére meghal közben, Imperial szintén meghal, még Mesh öl még egy ember, 2-1-et cserél, eddig még a Ghost, de túl sok életerővel nem rendelkeznek, és nincs sújtás. Viszont Kramz él, és a sárkány volt a cél. Lehetséges, hogy Kramz él, viszont Irelia annyi életerővel igazából negatív irányba hajt, tehát lassan az életerő mennyiség, amivel ő rendelkezik, viszont nem szabad elfelejteni, hogy teleporttal rendelkezik, tehát hogyha szeretnének fordulni a sárkányra, emberhátrányban ugyan, de megpróbálhatják. Puty. A Kusz csapata viszont inkább a biztonságosabb megoldás alá hozza az ingyen tornyot, és így 4-3-ra módosul a toronyállás, ami igazából csak 3-3, és ezt mi tudjuk is. De ez egál, és akkor most lehet matakozni. Én azt mondom, hogy az alsó farmolás és statisztikákra még nem mondanám, hogy teljesen bújjunk bele. Szinte majdnem megáll, vannak kisebb adat különbség, de ez a 3 gyilkosság különbség, ez konkrétan az egy toronyban számítható volt eddig össze, amíg ugye egyel kevesebb volt a Kósznak. Viszont elkezdi a sárkán a Dignitas. Érkezik erre őrszem van. Teleport, az meg hogy ne lenne. Jön be a Kósz, jó becsúszás, és Imperial elhozza a sárkányt, ezen a második sárkány jön a Kószhoz. Lehet kergetni, lehet bosszúba menni, add vissza a sárkányt Imperial. Attól már ezt a sárkányt nem veszik el. Gyönyörű szép küzdelem, és a célokért mer mind a két csapat csak lépni. Csak a célokért. Én nem tudom, hogy erre mit lehetne igazából mondani. Egyszerűen csak besétált a Rengar, azt mondta, hogy köszönöm szépen a sárkányt, megköszönte, kisétált, aztán viszontlátás. Nem vagyok benne biztos, hogy... De igazából 2 szintelőnnyel rendelkezik Jarvannal szemben, ez elkerülte a figyelmemet. Őnek igazából sújtásban előnye volt. Tehát ő az, aki több életelőről el tudta hozni, ugyan nem vagyok benne biztos, hogy ez tényleg így kellett volna történni. Leon az, aki egy kicsit mélyre érkezik, viszont a sárkányt ezt elhozták, és egy életet beáldozni egy sárkányért, ráadásul ha az a támogatójátékos bőven megéri. Azt kell, hogy mondjam. Láthatjuk, hogy időközben Caitlyn-en elkészült a határtalan penge mellett még a fantom táncos is. Igazából ő egy kicsit, minthogyha össze-vissza építkezett volna egészen idáig. Ugye megvette a KN kardot. Mondjuk varázssebzést nem vett, tehát annyira össze-vissza még nem. Köszönöm szépen a segítséget, Bocsánat. valóban, ez így van. És közben láthatjuk, hogy Korki is a KN kard felé hajlik. Most már ő is valószínűleg a határtalan pengét szeretné minél hamarabb kirakni a 3-asság hatalma mellé. Kérdésen felül áll, hogy neki lesz nagyobb sebzése a 2 lövész közül, hogyha arra kerül a sor, amennyiben persze lőtávolságba fognak kerülni. A felső ösvén láthatjuk, hogy a fagyos szív is elkészül, ami Caitlyn ellen viszont hasznosabb lesz.
egy ugyanígy fagyos szív, hogyha elkészülne a Team Coast oldalán, az nem volna ugyanannyira effektív, köszönhetően annak, hogy Corki a képességéből is bődületes sebzést ki tud hozni, nem csak az alaptámadásaiból. És viszont visszakanyarodva, még a fagyos szív hasznos lehetne egy Azir ellen, ugyanis Azirnak a katonáinak a sebzését, hogyha redukálni tudnák, azzal rendkívül sok sebzéstől meg tudnák fosztani a Dignitas csapatát. Így van, Baromna sor pedig. Ugye a 28. percet már túllépve. Belelépünk a 29. perc első másodperceibe. Corki pedig még az... Jön a Rengar! Jön a cica, hol a cica? Gyönyörű, Azir ulti, megint a kámz a fókusz. Még mindig el lehet takarítani egy szempillantás alatt, és fél percig nincsen sújtása már megint a Dignitas csapatának. Viszont hiába használta a Rengar a saját sújtását, ugye a patchnek köszönhetően ismételten elérhetővé válik pillanatok alatt nála az ismételten, és az Azir az Azir torony, az biztosítja a Dignitas csapatát arról, hogy itt további harc nem lesz. Igen, ott én láttam valami nagyon csúnyaságot, mégpedig a Cica és az a bizonyos usánkás lövész elkezdte a barannasot, és nincs rálátása a Dignitasnak, és a középső ösvényen kitrollgál még, Jesse szintén terelnek, totálisan terelnek, életeli impériának nem sok van, mesterek is vissza kell lépni, egyőre hozzák el a barannasot, és most lép a Dignitas, túl sok életeli a barannasnak, már nincsen, be kéne lépni, nem volt senki, ugye nem volt sújtás, Mesh hozza el, gyönyörű call a Coast-tól. Szép a rakéta, jó az érkezés. Megy az a bizonyos dara, először meghalt Jessis, ez még oké, még négyen már marad, Grán már visszább lépne, Ship szintén lép, ugye Leona ulti van, a védelemre kijöhetne, még mindig nem jön ki, Ship pedig bele is al, brutális damage jön ki Corkiból. Azért még Kiwi azt mondja, hogy ennyit aztán még jöhetek, mert miért ne? A Dignitas nényetékosan most szomorúan púslakodva mennek a középső ösvényre. Hát jó, ezt a barannasort elvitte, gyönyörű kólal a Coast. Igazából megszégyeníti a védelmét a Coast csapatának, a Dignitas csapata. Begyalogolt gyakorlatilag a bázisig is, és most már az inhibitor tornyot kezdik el pöfölni, és Azirnak köszönhetően ez valószínűleg be is fog dőlni, be is dőlt ebben a pillanatban. Egyedül táncikál még, a homokatonák óriási tétbe Chrisről is, pedig lamalosan megagranárként Chris mehet, jön már Impéler, jön ki ez a brutális divícs, Corki már össze is roskod, Impéler villan ki, és gyönyörű szépen megy utána mindenki virülre, szintén Azir hozta végül el, egy csere összességében, de van játékos, akin fönnmaradt a barannasor, ezt most még a Coast kihasználhatja, de alig ezer az aranykülönbség a két csapat között. Nem is véletlenül egyébként. Ugye most is azt láthatjuk, hogy 5-5 a tornyok állása, viszont nem szabad azt sem elfelejteni, hogy a középső ösvényen igazából mesztelenül ott maradt a Coast csapatának az inhibitora. Azt a nasorbáfot lehetséges, hogy védekezésre kell majd kihasználnunk, ami nem optimális, viszont lehetséges, hogy szükséges, érkezik is visszajátszásunk. Rengar az, aki agresszíven érkezik, viszont a fallal remekül távol van tartva igazából a követése. Nem tudja a csapata őt tovább segíteni, ott marad egyedül 1v4-be, egy gyilkosságot el tud hozni, de ennyi. A harmadik gyönyörű Azir falat látjuk már a meccs alatt. És láthatjuk, hogy ez alatt elkészült Aziron a Zonya homokúrája, az azt jelenti, hogy ha Rengar ráugrik onnantól kezdve nem csak hogy a fal, de még a homokúrával is lesz lehetősége túlélni azt a párharcot. És Ari az, aki igazából kihasználhatja majd ugye a kábítása mellett a pusztító tüzet is, aminek köszönhetően igazából kitörölhet. Hát ki az, akitől optimálisan ki tud törölni a játékból? Azir, mellette Corkit is el tudja húzni, és talán még Enni az, aki relatíve kevés életerővel rendelkeznek a játéknak ezen a pontján. A későbbiekben sem biztos, hogy sokkal többel fog. Viszont most elkészült rajta az Aegis továbbfejlesztett verzió, amivel a csapatának rendkívül sok mágikus sebzést meg tud spórolni, és a pajzs, amit az aktívjával rá tud helyezni, az bizony egy csatadöntő változás lehet majd. Jessis közben kapja majd meg a saját, meg pontosan le is szedte saját magának a saját kéküket. Ezzel igazából nála megvan, amire szüksége volt. Jelen esetben picikét ránézzük az arany különbözetre, az előbb is 1000 aranyról beszéltünk, még mindig 1000 arany különbség. Megint most még nincsen cél, sárkány, most ebben a szempillanatban élet újra. A második sárkányt elvitte a cica, az előbb kérése mennyire tud majd lépni, és érkezik gyönyörű szépen, megint Sheep kezd az initiatet, azonnal meghal Annie, emberhátrány már megint a Dignitasnál, a Coast pedig lépett a sárkány felé. Igazából az az egyetlen egy kislány, aki ott maradt 4 nagy marcoló ember között, nem tudott már sokat csinálni, meg is hagyták a gyilkosságot Jessisnek, így nem csak, hogy ő gazdagodott a gyilkossággal, rengeteg támogatással is kiegészül a Coast csapata.
az ulti, illetve Tibbers sajnos egy kicsikét későn érkezett már Enitől, de egy láthatatlan ugrómacska ellen nem mindig lehet mit csinálni. Rengar az, aki igazából egy kicsikét különböző játékstílussal játsza most ezt a Rengárt Impaler, mint szokta, rosszal Gnár ulti időközben. Ő ugyanis rendkívül sok sebzést szokott neki vásárolni, most azonban láthatjuk, hogy egy elég tankosnak mondható Rengárt láthatunk. Ugye a mobilitás cipő is csak azért van rajta, hogy az ultiával minél gyorsabban közel tudjon kerülni a levadászandó célpontokra, aminek most láthattuk is egyébként hasznát. Enit pillanatok alatt ki tudják törölni a játékból. Szerencsére Enit már nem először csípik meg a fülit. Tény, hogy fiatal és még ez elég korán van, de elég hamar összepakolják szegény fiúk. És ugye azért azt valljuk be, hogy Leonának, az a shipnek ez már nem az első. És az őrszem, ki kell emelni. Nézd oda abba a déli jungle, van a Dignitas, aztán nézd oda! Hát mi az Isten van ott? Hát konkrétan oda majdnem, hogy jeleket rajzoltak a földre meg az égre, hogy haza lehessen telefonálni, akár tök mindegy, mindent lát. Az alsó jungle-ébe a Dignitasnak a Coast csapata, és ennek köszönhetően még ki sem lépett szegény Eni a folyóba, már kapta Leona ultit. Azonnal. Ezen a meccsen ugye láthatunk már egyetlen egy baront elhozni a Team Coast oldaláról. Nem sokára az is éledni fog, és nem szabad elfelejtenünk azt se, hogy a következő harcra, ami esetleg lehet egy baron körül lefolytatott harc, és 2 percen belül pedig körülbelül. már ketyegteti szépen az ultiját, ha minden igaz, és jól hallottam valamit. Már pedig nagyon fut a fiú. Nézzük, hogy is van, mint is vannak itt a dolgok. Hát ha másra nem, ahogy te is régen szoktad mondani nekem is, és mindig mondogattad, a Vision-t megadja, megnézem ki hol van, aztán lehet gondolkozni, mégpedig ugye látjuk, hogy Chris már megtolta a felső, és rendesen ugye a torony közelébe érkezett, kijött már, ugye említetted az a bizonyos ulti, hogy valamennyire takarítsa ezt az érkező, bődéletes minion hullámot, és majd most jön meg szintén hátul a Crumbs is. Annyira érdekes néző, csak kizárólag a céloknál van csapatküzdelem, csak, és nincs annyira a toronydöntésnél összegabolyodás, nincs annyira csetepati a toronydöntések előtt közben, csak a céloknál. Ebben a pillanatban egyébként elkészült már mind a két csapat lövészénél az utolsó lehelet, ami azt jelenti, hogy a következő harcban már őrájuk helyeződik a hangsúly a középső ösvény helyett. Igaz ugyan, hogy azért sem szabad elfeledni, ő az, aki egy teamfight során iszonyatos mennyiségű sebzést ki tud hozni a katonáinak a segítségével, minél többet tud, minél jobb helyen elhelyezni, és emellett még a zónázó falát is, ha ki tudja használni, amit ugye remekül tud használni, például Rengar ellen, emellett Gnár ellen sem elfeledendő. Ha őket jól ki tudja zárni a harcból, az bizony könnyen az ő oldalukra döntheti el a harcot. Hiába láthatjuk azt, hogy nagyjából egy 3500 aranykülönbség látható a Coast csapatának javára, még semmi sincs eldöntve. Közben érkezik ki a középső ösvényre, hát azt mondja, hogy nyerhet nyugodtan farmolgatni. Az érdekes, azon gondolkozok most, hogy Imperial teljes mértékben akár arra is asszociálódott ezzel a Rengar, akár a felszerelés érdekében is nézve, hogyha ő egy netrántán logisztikai döntés előtt még próbál mondjuk ugye akár egy Twisted Fate, és ugye az ultiának köszönhetően rálátást adni a csapatának, az a gyönyörű szép colt lehet kezdeményezni. De bizony, akár hogyha most tegyük fel egy ultit, nincs senki baronnál, biztosan daráljuk le. Még akár erre is működhet. Ezt megteheti, de az ő 2-es szintű ulti. Igen, közben Eni villanás jött ki középre, kérdés, hogy Sipaba bele fog halni, nem hallotta meg a Jazzis. Ott van az a bizonyos 1-0-ás csere, a Dignitas az emberelőny kicsikét el volt vándorolva Jazzis a csapattól, még az ultia sem jött ki, hát még a villanása. Így van, meg is van a hátránya annak, hogyha csak sebzést épít valaki a középső ösvényen. Nézd csak mit látunk. Amellett, hogy elhozza az inhibitort a Dignitas csapata, lehetséges, hogy egy baron érkezik válaszul majd, de nem, abba hagyták. Ott kell hagyni a baron, mert igazából a Dignitas úgy megindult, és Irelia bejön pofátlankodni! Minden négy játékosnak meg kell ezt szakítani! Nem hiszem el! Mit játszik az Irelia? Hát teljes mértékben összemegyek, ezt nem hiszem el! Úristen! Irelia megcsinál a Blade! Hát mit hoz vissza a Dignit? Nem hogy emelt a bal! Jézus úristen, mekkora gól! Te atya úristen! Gyönyörű nem! Kész! Zseniális. Ez zseniális volt! Más nem is lehet rá mondani, zseniális. Igazából egy 2-3 mondatban lehet csak kiemelni azt, hogy a Coast volt az, aki uralni egészen addig a pontig, amíg egy kicsit össze nem zavarodott, és onnantól kezdve a szabadon hagyott, elfeledett inhibitor a középső ösvényen már egy ingyen célpont volt a Dignitas csapatának a javára, és
ugye egy Azir, őt nem szabad elfelejteni, ráadásul egy hármasság hatalmával kiegészült Korki is iszonyatos sebzést tud kihelyezni a tornyokra, pillanatok alatt le tudják azokat bomlasztani, és ezt meg is tették, onnantól kezdve, hogy a két torony is ledőlt, pedig már egészen biztos volt, hogy ők azok, akik megnyerik a meccset, és Irelia az, aki 4 darab hazatérést is meg tud szakítani az ultiával, remekül kihasználva a helyzetét. Tehát arra bandogolt, hogy és nem, tehát egyszerűen fenomenális, csak azért igazából Dignitas most vesztésre állt, mentálisan, így van. Mert a Coast csapata, akár minden egyes sárkányoknál, bármi ilyesmi, odaléptek, elvitték, hamarabb kezdték, Ship fenomenálisan játszott, a Dignitas úgymond mentálisan biztos, hogy hátrányban volt, és egy ilyen lépéssel csoda országot teremtenek ebből az egyszerű, ugyanazon a pályán játszunk 5 éve, de ezért szép ez a játék, mert ilyeneket meg lehet csinálni. Eszméletlen. A Coast csapata egy minimálisan egyébként elszámolja magát, és onnantól kezdve ezt annyira minimális elszámolás, mi az, ami minimálisnak számít? Ők úgy gondolták, hogy mi most el tudjuk hozni a nasort. A Dignitas pedig úgy gondolt, hogy hozzátok el a nasort, mi pedig befejezzük a játékot, és innentől kezdve meg is pecsételődött igazából a Coast csapatának a sorsa. Hiába játszottak összeszedetten, hiába játszottak szépen, jók voltak a rengárultik, el tudták kapni a különálló játékosokat, tudták büntetni a Dignitast, és mégis ők azok, akik egyetlen egy hibán, egy banánhéjon elcsúszva igazából oda dobják a meccset a Dignitas játékosainak. Ezt főleg azért kell kiemelni, mert tényleg, ahogy mondtuk is, csak kizárólag a céloknál volt csapatküzdelem. Csak a céloknál. És ugye célok ide vagy oda, tényleg fel volt építeni, nem mertek egyszerűen küzdelembe menni a csapatok, csak is a céloknál, és ugye szépen lassan építették fel, hogy a célok elhelyezésén, megszerzésén a Coast csapata, és egy jó eni elkapás a villanással. Ott kezdődött. Igen, egy kicsit visszautalva nem csak céloknál volt, ugye volt többször is, amit már az elején is kiemeltem, hogy Rengarra lehet érkezni és a dzsungelében büntetni, Jarvan próbálta is ezt, de onnantól kezdve, hogy egyszer rosszul érkezett, őt büntették, viszont cserébe tudott jönni a Dignitasnak és az alsó ösvény játékos hadserege igazából, és visszahozni egy szépítőgyilkosságot, majd egy tornyot is. Ők is ki tudták használni a hibákat, és ezzel is szerezték meg igazából a győzelmet. És az a pici Eni, aki annyiszor meg volt büntetve szegényke, a végén az a villanás, az a felismerés, Jesse feltakarítás, totálisan BUM! És az érdekesség az, hogy látta a Coast azt, hogy ezek minden fognak menni, és mégis elkezdték a baronnasort. Mégis elkezdték szedni a baronnasort úgy, hogy a baronnasor leszedése közben látták, hogy menjünk vissza, nem menjünk vissza, szedjük, és utána mentek vissza. Volt egy pici gondolkodás. Ez az a kis kalkuláció, igen, amiről már beszéltünk is. Nos, minden esetre azt hiszem, hogy egy izgalmas meccsnek lehetünk szemtanúja, végére nagyon felpörögtek az események, mi megköszönjük a szót és visszaadjuk az angol kommentárt. Igazából itt lehetett látni azt, amikor kihasználják azt a minimális hibát, azt az elkalkulációt, hogy nem tudják időben elhozni a baronnasort, és az utolsó penge, az utolsó előtti penge, ami még elkapja azt a Rengárt, az, ami megakadályozza még azt is, hogy ő visszatérjen, habár ez már irreleváns is volt ebből a szempontból. Egyetlen egy Rengár ezt a 4 emberes push nem tudta volna kivédekezni, egészen biztos volt, hogy innentől kezdve már a Dignitas az, aki megnyeri ezt a párharcot. Most komolyan, tehát megnézted még egyszer. Hát én itt eldobtam az agyamat. Nem is véletlenül egyébként ez olyan mértékű kommunikációs hibának is fel lehet fogni. Nem tudom, hogy mi az, ami történt itt tényleg. Ők azok, akik úgy gondolták, hogy elhozzuk a baront, de nem. Irelia bement egy paradicsomba. Most nem is feltétlenül az Ireliáról van szó, mert a Coast csapata az, aki azt mondta, hogy mi itt maradunk. És a Dignitas ezt észrevéve, ezt realizálva el is indul iszonyatosan gyorsan a bázis felé, és másodperc töredéke alatt elpusztítja a fennmaradó védelmet. Nem tudom, hogy mit lehetne ehhez hozzáfűzni. Végig az volt a szemünk előtt, hogy a Coast csapata szépen lassan fölépíti az előnyét, kihasználja a minimális hibákat, és tényleg egy olyan dolgon csúsznak el, amit Jessisnek köszönhetnek, ugye a középső ösvényen be tudták törni, és az inhibitor szabadon maradt. Ha nem lett volna szabadon az inhibitor, talán lett volna annyi esély, hogy csak egy inhibitor cserélnek a baronnasóra. Na már most így, hogy ez szabadon volt, az pillanatok alatt ledarálják, és onnantól kezdve mennek tovább az egész bázis felé, ami nem biztos, hogy megtörténhetett volna, ha Irelia nem lép be a paradicsomba. Hát alapvetően tényleg egy gyönyörű szép,
valahol azért ott nem, tényleg nagyon egyszerűen király is volt igazából azt látni és nézni, hogy ez megtörténhet, néz oda. Fenomenális volt, de tényleg én azt merem mondani, hogy tehát a csapatok csak piszkálgatták egymást. Elném azt mondani, volt, amikor nem csak a célokért mentek, és itt hozzá is tenném, hogy a piszkálgatásban a Dignitas az, aki előtérvezett, ugye a homokkatonák, láthattuk is, 2 darab ütést tudta kivitelezni azon a két lénen, viszont az egy pillanat alatt fél életerőre tudott kerülni, és Korkinak a rakétái is remekül tudtak landolni, egy-két gyilkosságot is azzal tudott elhozni, hogy egy-egy igazából maximális lőtávolságon elhasznált rakétával igazából a csapatának biztossá tette a gyilkosságot. Fenomenális egyébként, remek hibafelismerés, és hát valóban egy olyan hiba, amire nem lehet számítani, viszont... A szót bizony lassan visszasodjuk a angol kommentátornak, hamarosan jövünk vissza!